Sokat. Dehogy nem. Akkor megint. Ja, megint. Pupodoszki úr a kamerás. Ja. Mindig ugyanott vagyunk, elnézést csak megtaláltam a memóriát. Ez a Frányi memória. Ja. Ez szerintem olyan WC. Volt. Volt, ami lehetett régebben. Szóval... De ez nem értem, hogy ez a sok izé. Mi? De bár menjünk, gyere. Nézzük meg. Majd vagyunk. Ide mindenhol papon kéne nézni, hogy felszakadjon. Ja. Várj, szép oldalja van ennek, nem? Aha. Egész szép, egész szép. Szex. És itt nem mentünk tovább. Ja. Eddig. Vajon miért nem mertünk? De szép izé már van. Húra szép tett. Te azt lát visszanézed, bazd meg ilyen szellemek lesznek mindenhol ezen a videón. Most itt. Baszik. Mi van? Meg te, gyere nézzél be! Miért én? Gyere, csak így. Ja, itt laknak. Na, Arra nem menjünk tovább? szerintem ne. Ne kockáztassunk. Kétszer fordul. Akkor ezt majd valamikor délután. Ugye van? De azok nem tudjuk már. Kettőnk nem lesz sisakunk. Akkor sisak nélkül. Sisak nélkül. Meg igazából nem akarok így, hát sisak nélkül idején nem akarok itt bejönni. Eltető miért? Ja. Gecis bugyi. Fúj. A fasz! Az egy tanga? Van fölkötve a... Basz, mert ki jön itt a baszni? Egy tanga az az a felkötve. Bitch, please. Bazd meg. Örülj, hogy nem szaros. Mi? Örülj, hogy nem szaros. Kurva szép. Nagyon. Csépeket előkező. Jó. Akkor köszönjük a Hopikám a Hopodoszki Martin és Vadász Bálint. Köszönjük.